Le jeudi 15 mars, la Hongrie commémorait le 170e anniversaire de la Révolution de 1848. Mais à 3 semaines des élections législatives, la journée fut bien plus portée sur les questions actuelles. Si les partis d'opposition ont réuni en des endroits divers quelques milliers de partisans, les soutiens pro-gouvernementaux ont réalisé une véritable démonstration de force. Plusieurs centaines de milliers de personnes ont défilé dans les rues de Budapest pour témoigner de leur soutien à Viktor Orbán, qui brigue un 3e mandat consécutif et dont la campagne est basée sur le refus de l'immigration extra-européenne et la lutte face au milliardaire libéral-libertaire George Soros. Zsolt Bayer, l'organisateur principal de la marche, polémiste et ami de Viktor Orbán, explique aux Français le sens de cette marche. A hazát meg kell védeni. És azt is megértik, hogy egykoron senki nem azt kérdezte, hogy mit kaphat a hazájától, hanem azt, hogy mit tehet érte. Ez az üzenet, és szerintem a francia nemzet is előbb-utóbb rá kell ébredjen arra, hogy amit megpróbálnak vele elhitetni, mint az összes európai nemzettel, az a pusztulásába fog vezetni. Malgré la pluie, les centaines de milliers de personnes ayant défilé à la marche se sont entassées sur la place du Parlement où Viktor Orbán a tenu un discours plein de références martiales, faisant écho aux luttes pour la liberté de la Révolution de 1848. Egyik oldalon mi, akik hiszünk a nemzetállamokban, a határok védelmében, a család és a munka értékében. És velünk szemben azok, akik nyitott társadalmat, határok és nemzetek nélküli világot, újfajta családokat, leértékelt munkát és olcsó munkást akarnak, amely fölött átláthatatlan és számon kérhetetlen bürokraták serege uralkodik. Akik le akarják cserélni a miénket a sajátjukkal. Azt akarják, hogy mostantól egyre inkább nem mi, és ne a mi leszármazottaink éljenek itt, hanem valaki mások. Nagy nyugat-európai népek és nemzetek lépésről lépésre, kerületről kerületre, városról városra veszítik el az országukat. A helyzet úgy áll, hogy azok, akik a határaiknál nem akasztják meg a bevándorlást, elvesznek, hanem egy birodalommá szervezett nemzetközi hálózattal. Külföldi koncernek és belföldi oligarchák által kitartott média, hivatásos béraktivisták, bajkeverő tüntetésszervezők, a nemzetközi spekulánsok által fizetett NGO-k láncolata, amit Soros György neve foglal össze, és ő testesít meg. Ezzel a világgal kell megküzdenünk, hogy megvédjük a sajátunkat. Európa már most invázió alatt áll. Ha hagyjuk, a következő 1-2 évtizedben 10 és 10 milliók indulnak meg Európába, Afrikából és a Közel-Keletről. Európa nyugati része feltartott kézzel nézi mindezt. Aki felteszi a kezét, saját magát fegyverzi le. Sorsáról többé nem maga dönt. A legyőzöttek történelmét mások írják tovább. A nyugat-európai fiatalok még látni fogják, amikor kisebbségbe kerülnek a saját országukban, és elvesztik az egyetlen otthonnak nevezhető helyet a világon. És Brüsszel nem védi meg Európát. A bevándorlás nem megállítani, hanem támogatni és szervezni akarja. Fel akarja hígítani, ki akarja cserélni Európa népességét. Oda dobja kultúránkat, életformánkat és mindazt, ami minket, európaiakat elválaszt és megkülönböztet a világ más népeitől.